Háborúpárti koalíció alakult Brüsszelben. Orbán Viktor azt mondta, ez a hazugság és a becsapás párt koalíciója. Tovább küldi a fegyvereket Ukrajnába Brüsszel, erről is megállapodtak a csúcson. A fronton lassú előrenyomulás zajlik. Donald Trump nyerte az első amerikai tévévitát, ezt emelik ki a szakértők. Szerintük Joe Biden csúfosan leszerepelt. Hétre nőtt az érsekújvári vonatbaleset halottainak száma, mindannyian a buszon utaztak, most azt vizsgálják, ki hibázhatott. Ez a Híradó fél nyolckor, az M1-en Rapp Ferenc vagyok, jó estét kívánok! Háborúpárti koalíció alakult Brüsszelben, a Magyar Nemzet uniós csúcsról szóló beszámolója szerint Orbán Viktor miniszterelnök arról beszélt, szégyenteljes a néppárt, a szocialisták és a liberálisok megállapodása. Az uniós vezetőkről szóló megállapodást ugyanis pártalapon hozták létre, nem programok, nem az eddigi teljesítmény és nem is a jövőbeli tervek alapján. Kifejezetten hatalmi osztozkodás történt. Ez, ahogy Orbán Viktor fogalmazott, a hazugság és a becsapás koalíciója. A Magyar Nemzet ezzel kapcsolatban azt írta, az Európai Néppárt nem jobbra, hanem balra nyitott, így létrejött a háborúpárti koalíció. Nem véletlenül tűnt magabiztosnak Ursula von der Leyen az uniós csúcsra érkezve. Már a találkozó előtt több lap is arról írt, hogy a háttérben már megállapodott az Európai Néppárt a szocialistákkal és a liberálisokkal arról, kit jelölnek a három legfontosabb uniós tisztségre. A szavazás során nem volt egyetértés, de meglepetés sem. Újra Ursula von der Leyent jelölték az Európai Bizottság élére. Az Európai Tanács elnöke a portugál szocialista António Costa lesz, külügyi és biztonságpolitikai főképviselőnek pedig a liberális észt miniszterelnököt Kaja Kallast jelölik. Orbán Viktor nemmel szavazott Ursula von der Leyenre, Kaja Kallas esetében pedig tartózkodott. Elemzők szerint az uniós pozíciókból hatalmi osztozkodás lett, a magyar miniszterelnök ezért nem támogatta ezt a megállapodást. Most létrejött koalíció, a hazugság és a becsapásnak a párt koalíciója. Orbán Viktor ezekkel a szavakkal fogalmazta meg bírálatát a háttéralkuról. A kormányfő egy internetes videóban leszögezte, az európai választók többsége a jobb oldalra szavazott, vagyis jobboldali uniós vezetést akart. Azonban a néppárt a baloldali frakciókkal kötött megállapodást, ezzel pedig becsapta az európai választókat. Van egy megállapodás, amit szégyenteljesnek kell, hogy minősítsek. A megállapodást pártalapon hozták létre. Nem programok, nem az eddigi teljesítmény, nem a jövendőbeli tervek. Kifejezetten egy hatalmi osztozkodás valósult meg. António Costa, az Európai Tanács megválasztott elnöke december 1-én veszi át a posztot Charles Micheltől, megbízása pedig 2,5 évre szól. Egyszer meghosszabbíthatja a pozícióját, amire van is esély, mert uniós körökben népszerű politikusnak számít. Ursula von der Leyen azonban jóval nehezebb helyzetben van. Kinevezését a július 16-án megalakuló parlamentnek is jóvá kell hagynia. Szűk többségre számíthat, mert bár a néppárti szocialista és liberális frakció összlétszáma elegendő szavazatot biztosít, azt már most lehet tudni, hogy lesznek olyanok, akik nem fogják őt támogatni ezekben a frakciókban. Háborúpárti koalíció alakult Brüsszelben, erről írt a Magyar Nemzet. Alap kiemeli, hogy Franciaországban, Németországban és az Unió más országaiban is megerősödött a jobboldal. A brüsszeli háborúpárti elit azonban ezt nem vette figyelembe, az uniós pozíciókból pedig hatalmi osztozkodás lett. Brüsszelben létrejött immáron hivatalosan is a háborúpárti koalíció. A Nézőpont intézet elemzője is úgy látja, a háborúpárti koalíció alakult Brüsszelben. Rotyis Bálint szerint az Európai Néppárt elárulta a jobboldali szavazókat azzal, hogy összefogotta a baloldali pártokkal. Ez a koalíció, ez a háborús koalíció világosá tette, hogy nem érdekli őket az európai emberek akarata, nem akarják lezárni a háborút. Nekik köszönhetően az eddigi, talán legsikertelenebb háborúpárti bizottsági elnök Ursula von der Leyen tovább tudja folytatni a munkáját, illetve az Európai Unió kül- és biztonságpolitikai főképviselő is egy háborúpárti politikus lesz. Tehát ez a koalíció, ez ahogy az elmúlt 2,5 évben, hogy az elkövetkezendő években is azon fog dolgozni, az európai szavazók elárulása mellett,
hogy Európát minél inkább belesodorja az orosz-ukrán háborúba. Az elemző úgy látja, életveszélyes 5 évet eredményezhet Európa politikai megosztottsága. Rottyis Bálint ezt azzal támasztotta alá, hogy az Unió korábban azért volt sikeres, mert mindenkinek joga volt beleszólni a döntéshozatalba. Mára viszont oda jutott a közösség, hogy nem csak a Magyarországhoz hasonló kisebb tagállamokat, hanem már az alapító Olaszországot is kizárják a legfontosabb döntésekből. Az elemző szerint eközben Franciaország és Németország belpolitikai válságot él át azzal, hogy megrendült az emberek bizalma a háborúpárti kormányban. 21 Magyarország ellenes határozatot fogadott el Manfred Weber és az általa vezetett néppárt az Európai Parlamentben. Erre hívta fel a figyelmet a kormánypártok kommunikációs igazgatója egy videóban. Az MCC kutatása közben arra világít rá, hogy a néppárt hiába nevezi önmagát jobbközépnek vagy konzervatívnak, minden fontos politikai kérdésben betagozódott a baloldali fősodor által képviselt álláspontba. Az Európai Uniónak 20 ezer menekültet kell befogadnia a szíriai Aleppóból, majd szét kell őket osztania a tagállamok között, közölte Manfred Weber még 2016-ban. 2017-ben még tovább ment, akkor már migrációs kvótát, illetve kötelező szétosztást akart az Európai Unióban. De a Magyarország ellen indult kötelezettségszegési eljárást is támogatta Manfred Weber, aki azt hangsúlyozta, minden akinek részt kell vennie a migránsok szétosztásában. 2023. februárjában is Magyarországot támadta, amiért nemet mond az illegális bevándorlásra. Majd idén tavasszal, miután óriási sikerként értékelte a migrációs paktum elfogadását, ismét a kötelező szétosztásra nemet mondó Magyarországot vádolta. Mindegy, meddig tart, de Oroszországot le kell győzni Ukrajnában, írt a közösségi oldalán januárban az orosz-ukrán háborúról. És nem ez volt az egyetlen háborúpárti megszólalása Manfred Webernek. A néppárt elnöke a háború kitörésének második évfordulóján arról értekezett, fel kell gyorsítani Ukrajna támogatását, küldeni kell a fegyvereket, illetve mindent, amire az ukránoknak szükségük van. A német politikus egyetlen alkalmat sem hagyott ki, hogy a békepártisága miatt is támadja Magyarországot. Nemrég egy videó is napvilágot látott Manfred Weberről, amin arról beszél, egy jelentés elfogadásával Magyarország ellen szavazott. Akkor úgy fogalmazott, nem a Fidesz és nem Orbán Viktor ellen, hanem az egész ország ellen szavazott nemmel. Manfred Weber úr, aki régi ellensége, ellenfele, rossz akarója a Magyarországnak. Az Európai Néppártot vezető Manfred Webernek egyetlen, szívéhez igazán közel álló célja van, az, hogy ártson Magyarországnak, közölte Orbán Viktor nemrég a Kossuth Rádióban. A kormányfő hangsúlyozta, háború és migrációpárti gazdaságellenes koalíció jött létre Brüsszelben Manfred Weber vezetésével. 21 támadás Magyarország ellen. 21 Magyarország ellenes határozatot szavazott meg Manfred Weber és az általa vezetett néppárt, közölte Menczer Tamás a közösségi oldalán. A Fidesz-KDNP kommunikációs igazgatója kiemelte, azért támadták az országot, hogy ne kapja meg a neki járó uniós forrásokat, a határozatok elfogadásában pedig a magyar baloldal is részt vett. Látható tehát a szövetség Manfred Weber és a magyar baloldal között, és ehhez a szövetséghez csatlakozott most Magyar Péter. Azért támadnak bennünket, mert nemet mondunk a háborúra, a bevándorlásra és az LMBTQ propagandára. Azt tudjuk mondani Manfred Webernek és csatósainak, hogy a következő 21 támadás után sem fog változni a magyar álláspont. A fontos politikai kérdésekben a néppárt betagozódott a baloldali fősodorba. Ez derül ki a Matthias Corvinus kollégium kutatásából. Azt írják, a Manfred Weber vezette párt minden jelentősebb kérdésben az európai baloldal érdekeinek megfelelően szavazott. A kutatásban arról is írnak, hogy a Manfred Weber vezette pártot gyakran éri az a kritika, hogy baloldali pártként viselkedik. Annak ellenére, hogy az EPP hivatalosan jobbközépnek és konzervatívnak nevezi önmagát. Brüsszel folytatja a fegyverek küldését, az ukrán katonák kiképzését és Kijev mindenek feletti pénzügyi támogatását. Ez derül ki abból a kötelezettségvállalási megállapodásból, amit tegnap Ursula von der Leyen és Charles Michel írt alá Volodymyr Zelenszkijjel.
Az Unió megerősítette a hosszú távú elkötelezettségét Ukrajna mellett, amiért cserébe az uniós alapjogok tiszteletét várja Kijevtől. Elemzők szerint a brüsszeli háborús koalíció azon dolgozik, hogy minél tovább elhúzza a konfliktust. Orosz vadászgépek támadták az ukrán állásokat a napokban. A Su-25-ösök több rakétát is kilőttek az erődítményekre. Áldozatokról nem érkeztek hírek. Moszkva olyan ukrajnai reptereket is megsemmisített, amelyekre a nyugati fegyverek érkeztek volna a közeljövőben. Kijev pedig arról számolt be, hogy 104 összecsapás történt egy nap alatt az orosz hadsereggel. Miközben Kelet-Ukrajnában tombol a háború és minden nap katonák, illetve civilek halnak meg, az Európai Unió továbbra is a konfliktus elnyújtásán és a finanszírozásán dolgozik. Now proceed with the signing. Csütörtökön Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök biztonsági megállapodást írt alá Ursula von der Leyennel az Európai Bizottság és Charles Michellel az Európai Tanács elnökével. A 12 oldalas dokumentumban az Európai Unió hosszú távú kötelezettségeket vállalt és több ígéretet tett Ukrajnának. Brüsszel egyebek mellett elkötelezettségéről biztosította Kijevet az ukrán katonák kiképzésére, illetve a tüzérségi lövedékek és a légvédelmi rendszerek szállítására, és megerősítették az ukrán és az európai védelmi ipar együttműködését is. Arról is megállapodtak, hogy az EU kiszámítható és hosszú távú támogatást nyújt Ukrajna védelme érdekében. Brüsszel arra is kötelezettséget vállalt, hogy a katonai segítségnyújtást felgyorsítja és fokozza, illetve a zárolt orosz vagyon hasznát is Ukrajna támogatására használják fel. Ezen kívül megegyeztek, hogy az Unió 2024-ben 5 milliárd eurós támogatást folyósít Kijevnek amellett, hogy 2027-ig az ukrán igények alapján a tanács még további emeléseket is javasolhat. Az Európai Tanács elnöke méltatta a Kijevvel kötött megállapodást. Charles Michel kiemelte, több kétoldalú megállapodás is született, és az Európai Unió eltökélt, hogy addig támogassa Ukrajnát, ameddig csak szükséges. Biztonsági megállapodásokról egyeztünk meg az EU és Ukrajna között, de néhány tagállamunk ma úgy döntött, hogy kétoldalú megállapodás. Ír alá Ukrajnával. Ezek nagyon hatékonyak, nagyon operatívak, nagyon konkrétak. Ez több konkrét és katonai támogatást jelent Ukrajnának. Ennek fenntarthatónak és tartósnak kell lennie, fogalmazott Charles Michel. Ursula von der Leyen pedig megtiszteltetésnek nevezte, hogy aláírhatta a kötelezettségvállalási megállapodást. A bizottság elnöke arról is beszélt, együtt fognak dolgozni a G7-ekkel, hogy Ukrajna még idén megkaphassa az 50 milliárd dolláros hitelt, ami mellett az EU pénzügyi támogatásokat is elindított. Ma újabb lépésként csaknem 1,9 milliárd eurót fizettünk ki az ukrán hitelkeretből. Ezért nagyon helyén való és jó volt, hogy a találkozónk elején személyesen beszélhettünk ezekről Zelenszkij elnök úrral, közölte Ursula von der Leyen. Emmanuel Macron francia elnök pedig azt hangsúlyozta, a megállapodás nélkül Ukrajna nem lenne képes ellenállni az orosz támadásoknak. A pénzügyi támogatásokért és a további fegyverszállításokért cserébe Ukrajna kötelezettséget vállalt, hogy tiszteletben tartja az uniós alapértékeket, így a demokráciát, az emberi méltóságot, a jogállamiságot és a kisebbségek jogait. Nyugati lőszereket kaptak az ukrán katonák a fronton, ezekkel pedig újabb támadásokat indíthattak az oroszok ellen, kiszorították Csaszivjár egyik kerületéből az orosz csapatokat. Közben az orosz védelmi tárca olyan katonai létesítmények lerombolását jelentette be, ahol a nyugatról érkező fegyvereket tárolhatták az ukránok. Ezt a lövést egy német önjáró tarack ágyúból adták le csütörtökön Donyeck megyében a kelet-ukrajnai fronton. Az ukrán hadsereg közölte, hogy Csaszivjár város egyik kerületéből sikerült kiszorítaniuk az orosz csapatokat, amelyek hetek óta lassan, de sikerrel nyomulnak előre. Az ukrán katonák örülnek a nyugati lőszereknek. Most már több a lövedékünk, dolgozunk, de a helyzet napról napra változik. Van hangosabb, van csöndesebb napunk, nem nagyon tervezünk előre. A helyzet fél nap alatt is megváltozhat, mondta egy ukrán katona. Eközben az orosz védelmi tárca olyan videót közölt, amelyen állításuk szerint támadásba lendülő orosz vadászgépeket látni, ahogy az ukrán hadsereg létesítményeire mérnek csapást. Egy adótornyot is leromboltak Csaszivjár mellett.
Az orosz erők 17 csapást hajtottak végre az elmúlt 6 napban ellenséges energiaellátók és katonai repterek ellen. Felszámoltak olyan központokat, amelyek a nyugati országokból küldött fegyverek és harci járművek tárolására szolgáltak. Jelentette be pénteken az orosz védelmi minisztérium szóvivője. Közben a fronttól távol a Kijev melletti Irpinyben szabadtéri zongora koncerttel igyekeztek felettetni a háború borzalmait. A zongorát megrongálódva találták az ukrán csapatok Bucsa városában. Ez a negyedik olyan hangszer, amit a harcok helyszínén találtak és rendbe hoztak. Donald Trump volt amerikai elnök győzött az elnökjelöltek tegnap esti vitájában az Egyesült Államokban, így látja legalábbis a nemzetközi sajtó az elnökjelöltek tegnapi nagy vitáját. A rengeteg elemzői véleményből mi most kettőt emelünk ki. Joe Biden teljesítménye kapcsán többen is a teljes összeomlást emlegették. Donald Trump teljesítménye ezzel szemben igazi meglepetés volt az elemzők szerint. És a vitában visszaköszöntek a kampánytémák, mutatjuk a gazdasági ügyek és a bevándorlás mellett az orosz-ukrán háborúra is kitértek. Donald Trump megerősítette, Ukrajnában feleslegesen halnak meg emberek, mert Joe Biden gyenge és nem tárgyal a békéről. Kérjük, fogadják az Egyesült Államok 46. elnökét. A CNN műsorvezetője elsőként Joe Bident hívta a színpadra az év első amerikai elnökjelölti vitáján. Bár a helyeket már előre rögzítették, az elnök már itt furcsa kézmozdulattal jelezte, hogy bizonytalan hová kell állnia. Hamarosan a kihívója Donald Trump is elfoglalta a helyét. Sorsolás alapján az első kérdést Joe Biden kapta. A jelenlegi elnököt a koráról és mentális állapotáról kérdezték, de ő maga helyett inkább az ellenfeléről beszélt. Sokáig a legfiatalabb szereplőnek mondtak az amerikai politikában. Lehet, hogy most én vagyok a legidősebb, de a mellettem álló férfi annak ellenére is gyengébb képességű, hogy 3 évvel fiatalabb nálam, mondta Joe Biden. Ezután Donald Trump is megkapta ugyanezt a kérdést. Ami az elmeállapotomat illeti, 2 tesztet is kiválóan teljesítettem, az eredményeket pedig közzétettük. Szeretném látni, hogy Joe Biden is átmegy egy ilyen teszten. Szerintem már az első 5 kérdésnél megbukna, vágott vissza a republikánus elnök jelölt. Joe Biden a vita alatt többször is elakadt a mondandójában, és láthatóan zavartan kereste a szavakat. Később a migrációról beszélt, de láthatóan nem tudta rendezni a gondolatait, és össze-vissza beszélt. Folytatni fogjuk a munkát, ameddig el nem érjük a teljes tiltást, a teljes kezdeményezést ahhoz viszonyítva, amit a határőrséggel és a menekült táborokban gondozókkal terveztünk tenni, mondta Joe Biden, amire Donald Trump csak úgy reagált, nem érti, mit mond az elnök. Donald Trump szerint maga Joe Biden sem tudta, miről beszélt. A személyeskedő megjegyzések sem maradtak el. Joe Biden egy korábbi vitán hallgatásra szólította fel Donald Trumpot, ezúttal pedig egyenesen vesztesnek nevezte ellenfelét. Te egy nyomorult vesztes vagy, sértegette kihívóját Joe Biden. Donald Trump válaszul, tiszteletlenül egyszerűen csak Joe-nak nevezte az elnököt. A másfél órás műsorban a jogállamiság kérdésétől az Egyesült Államok a gazdasági helyzetén át a külpolitikáig számtalan témáról vitázott egymással a két jelölt. Kiemelten fontos volt ugyanakkor a háború kérdése is. Ha egy olyan elnökünk lenne, akit Vladimir Putin tisztel, akkor az oroszok nem támadták volna meg Ukrajnát. Rengetegen meghaltak a háborúban, valószínűleg 2-3 annyian, mint amennyit mondanak. Joe Biden pedig nem tett semmit azért, hogy ezt megakadályozza, jelentette ki Donald Trump. A korábbi elnök szerint az Egyesült Államoknak le kellene állítania az Ukrajnának küldött fegyverszállításokat. Joe Biden ugyanakkor az ukrajnai támogatások mellett érvelt. Vladimir Putin háborús bűnös, akinek a kezéhez sok ezer ember vére tapad. Ő újjá akarja építeni a Szovjetuniót, és ehhez egész Ukrajnát le akarja nyelni. Mi lesz ezután? Mi lesz, ha rátámad valamelyik NATO országra? Mondta Joe Biden. A vita végén mindkét politikusnak 2-2 perce volt összefoglalni a mondandóját. Joe Biden megválasztása esetén szociális reformokat ígért. Fontosnak tartom, hogy növeljék a gyermekgondozásban dolgozók juttatásait, de arról is biztosíthatom önöket, hogy az újraválasztásom után még több figyelmet fogunk fordítani a károsanyag kibocsátás problémájára, hogy a polgáraink egészségesebbek legyenek. Emellett
emellett az infláció letörésével is segíteni fogjuk az embereket. Zárta beszédét a jelenlegi elnök. Az utolsó szó Donald Trumpé volt, aki azt ígérte, ha ő lesz az elnök, akkor az Egyesült Államok kilábalhat a Biden adminisztráció okozta válságból. Joe Biden kormányzása a tétlenség szóval írható le. Folyton panaszkodik, de nem tesz semmit például Amerika biztonságáért, miközben migránsok milliói özönlenek el minket. A hadsereg nem tud felnézni erre az elnökre. Afganisztánban csak mint bolondokról beszélnek rólunk, az izraeli háborúnak pedig soha nem lett volna szabad kitörnie. És akkor még nem is beszéltem az ukrajnai helyzetről. Joe Biden irányítása alatt a pokolban élünk, fogalmazott Donald Trump, aki hangsúlyozta, megválasztása esetén ő a tettek embere lesz, és ismét nagyjáteszi Amerikát. Most pedig kapcsolunk Washingtonba tudósítónkhoz és állandó szakértőnkhöz, Nárai Balázshoz és Kis Rajmundhoz, ismét köszöntelek benneteket. Ti hogy látjátok, a vitát kinyerte, és mennyire volt kíváncsi Amerika egyáltalán a vitára? Ugye óriási várakozás előzte meg. Szervusz, köszöntjük a nézőket, jó estét kívánunk. Igen, a hátunk mögött látható hófehér homlokzatú házért és ház kulcsáért való versenyfutás nagyon fontos fejezete volt tegnap este. Ami a eredményeket illeti, közvéleménykutatások szólnak erről. Kétharmaddal győzött Donald Trump, és ami a demokrata reakciókat illeti, az előző bejelentkezésben soroltam néhány szallagcímet az újságokból, hogy katasztrófának tartják, Joe Biden visszalépését sürgetik. Rajmund, hogyan látod, a demokraták számára, ami történt tegnap este, az gyakorlatilag egy rémálom forgatókönyv volt? Valóban rémálom. Én nem tudom, hogy a 16 tanácsadó egy héten keresztül hogyan készítette fel az elnököt. Nem csak a korról beszélünk, hiszen Kissinger 100 évesen bemutatta a könyvét. Óriási volt a különbség. Én ekkora különbséget a két jelölt között nem láttam. Én tegnap mondtam Balázsnak és a budapesti kollégáknak is, hogy számomra a legpozitívabb meglepetés Donald Trump volt, aki szerényen, nyugodtan és rendkívül felkészülten beszélt olyan kérdésekről, ami minden amerikai polgárt érint. A gazdaságról beszélt, az inflációról, a migrációról, és ami nekünk, magyaroknak, otthon, a tévénézőknek fontos, az orosz-ukrán konfliktusról. Tegnap este élő adásban Donald Trump megígérte, hogy még meg se kell, hogy válasszák, tehát még nem kell beiktatni, már akkor békét fog hozni, hiszen értelmetlenül halnak meg emberek, és 2022 óta ez a magyar közbeszéd. Béke kell. Igen, és Donald Trump is erről beszélt. Hogyan látod, az egy stratégiai hiba volt akár a demokraták részéről is, hogy kiszivárogtatták azt, hogy milyen komoly munka folyik 16 tanácsadóval Joe Biden részéről. Egy héten keresztül visszavonultak, és hogy milyen éles lesz majd. Ehhez képest a várakozásokat fokozták, ehhez képest, amit láttunk, az nem ez volt. Tehát ez még inkább növeli ezt a fajta kontrasztot, ami a kudarc vagy siker. Balázs, én azt gondolom, hogy az egyik legfontosabb bázis a Bidennek a szimpátia szavazás, a 82 éves idős úriember. 82 éves úriember nem szólítja az Egyesült Államok 45. elnökét egy szerencsétlen hazug vesztesnek. Azt gondolom, hogy kommunikációban, politikában, gazdaságban és külpolitikában is rendkívül alul marad, de hát ezt a CNN mutatja. A CNN-ről sok mindent elmondhatunk, nem igazán konzervatív szellemiségű és kétharmados győzelmet hozott Donald Trump számára. Ja, finoman szólva sem konzervatív beállítottságú, és ami a vitát illeti, a vita menetét illeti, hogyan látod, mire volt felépítve? Donald Trump is készült erre a vitára azért? Nagyon spontánnak tűnt. Én biztos vagyok benne, hogy készül, de ő teszi a dolgát minden nap. Járja az országot, beszél emberekkel, nem tűnik el egy hétre 16 tanácsadóval. Talán neki nincs is erre szüksége. Ne felejtsük el, hogy egy pár héttel, hónappal ezelőtt Donald Trump nem kampányolhatott ugye a per miatt, egyre inkább
utazik. Én azt gondolom, hogy tegnap bebizonyosodott, hogy Biden és Trump között egyértelmű esélyes Trump. Fordítsunk egyet, mert a vita után szinte rögtön elkezdődött arról a diskurzus, és tényleg nyíltan, hogy nem biztos, hogy Joe Biden lesz a végső elnökjelölt, hiszen ne feledjük, hogy még nem hivatalos elnökjelölt, le kellene váltani, mondták ezt demokraták, nem csak a véleményformáló média személyiségek, de demokrata politikusok is így nyilvánultak meg, kivéve a kaliforniai kormányzót és Harris alelnököt. Pontosan ez derült ki tegnap. Hogyha így marad a felállás, hogy Trump vagy Biden, akkor szerintem ez tegnap este eldőlt. Ne felejtsük el, hogy több mint 100 millió amerikai szavazó ült tegnap a tévéképernyő között. Ők is látták, nem csak mentálisan és fizikailag volt sokkal magasabb szinten Donald Trump, de szakmailag, higgadtan, fókuszáltan. Szerintem még demokrata szavazó is látta, hogy egy ilyen embernek kell vezetni az Egyesült Államok jövőjét. Esetleg még érdemes egy tartalmi kérdésről beszélni. Említetted már Ukrajnát, a háború kérdését, Donald Trump konkrét ígéretét, hogy lezárja még hivatalba lépése előtt, hogyha megválasztják. És van egy másik kérdés, amit akár az otthoniak is éreznek, vagy Európában is éreznek, akár a háború miatt is, az az infláció. Az amerikai választók számára is nagyon fontos. És csak egy rövid példa, hogy miképpen érzékelik az amerikai választók, vagy az Amerikában élők azt, hogy az infláció az egy jelenlévő valóság. Tegnap kinyitottam a washingtoni tömegközlekedési vállalat honlapját, és azt látom, hogy holnaptól 12,5%-kal emelkednek az árak, az arra hivatkozva, hogy infláció van. Nos, így tapasztalja, vagy találkoznak, ütköznek bele az inflációba. Ez rezonálhat, rezonál akár a tegnapi vitát illetően is? Talán semmi nem rezonál egy kampányban. Sokszor szokták mondani, a külpolitika nem lehet téma, de a legfontosabb, hogy hogy érzik magukat az emberek, mi marad a zsebükben, miután befizetik a csekkeket. A vitában elhangzott, hogyha két gyermeket vállal egy amerikai állampolgár, az többe kerül, mint a lakbére. A lakhatás 30%-kal növekedett, ha bemegyünk vásárolni, 20%-kal többet kell fizetni alapélelmiszerekért, majd erre Biden büszkén mondta, hogy a gazdaság nagyon jó formában van. Sajnos a tények nem zavarták meg a jelenlegi elnököt. És akkor végül zárásul, mire számítasz a következő hetekben, akár a két jelölt kampányát illetően, hiszen már ma is Joe Biden is egy kampányrendezvényen vesz részt, Donald Trump is. Komolyabb figyelem övezi majd ebből a szempontból Joe Biden szerepléseit? Tudhat fordítani vagy javítani, kárt menteni? Balázs, önkritikát gyakorolok, nagyon sok ismerősöm, szakértő azt mondta, mióta kim vagyunk május óta, hogy Bident le kell venni, új jelölt kell, én mindig azt mondtam, hogy késő. Én azt gondolom, hogy a demokrata politikusoknak ezt most át kell gondolni. Én most nem látom, hogy novemberig végig tudja vinni Joe Biden a jelöltséget és egy országos kampányt ilyen állapotban. Azt hiszem, hogy egy újabb fejezet kezdődött a tegnapi nappal az amerikai elnökválasztási folyamatban, és ezt az új fejezetet természetesen a következőkben is követjük, és beszámolunk róla Kis Rajmunddal, az M1 amerikai választási szakértőjével. Maradjatok még egy kicsit, légy szíves, mert az elemzői véleményekre még visszatérnénk, de mindketten említettétek a CNN felmérését, erről egy kicsit részletesebben is beszámolnak, hiszen egymás után jelennek meg a lesújtó vélemények Joe Bidenről a vitán nyújtott teljesítménye miatt. Szinte az egész világ, még a konzervatív lapok is átvették a CNN gyors felmérését, ahogy tudósítónk is mondta. Ebből kiderült, hogy még a vita előtt az emberek úgy látták, konkrétan számokban kifejezve, hogy 55-45%-ban nyeri majd a vitát az egykori elnök Donald Trump. A republikánus elnök jelölt fölénye a vita után is megmaradt, sőt a felmérés szerint számottevően nőtt. Ugyanazon emberek véleménye alapján 67-33%-ra Donald Trump megverte Joe Bident. Úgy fogalmaztak, hogy ez egy totális és teljes katasztrófa a demokraták számára. Tüntetők özöllötték el Atlantát, az amerikai elnökjelölti vita helyszínét. Csütörtökön az utcákra vonultak a republikánusok és a demokraták támogatói is, de a stúdió közelében még egy több ezres palesztin párti demonstrációt is tartottak. Mindegyik csoport a mostani vitától várta a megoldást az ország gondjaira. Van egy elnökünk, aki továbbra is figyelmen kívül hagyja a közösségünk sok problémáját, ugyanakkor szüksége van a szavazatainkra.
Nem vagyunk boldogok. Nem érzem úgy, hogy a georgiaiak igényei teljesülnének, mondta Joe Biden egy korábbi támogatója. Csütörtök este országszerte a tévéképernyőket figyelték az emberek. Még a repülőgépeken is az elnök jelölti vita ment. Az adás után a döntő többség egyértelműen úgy látta, hogy Donald Trump győzött, Joe Biden pedig csúfosan leszerepelt. Egyszerűen nem tud már gondolkodni. Trump elnök nagyon ott volt, pontosan tudja, hogy miről beszél. Nekem úgy tűnt, Bidennek egyáltalán nem voltak válaszai, mondta egy nő. A baloldali CNN közvéleménykutatása szerint a nézők 67%-a, tehát kétharmada mondta azt, hogy Donald Trump sokkal jobb teljesítményt nyújtott. A vita előtt csak 55% számított Trump győzelmére. Eközben a Mandiner arról írt, hogy a CNN szerint Biden gyengén szerepelt, az elnök teljesítményét pedig fájdalmas volt nézni. Az eredmény pedig még a demokrata párton belül is pánikot okozott. A republikánus párti Marjorie Taylor Greene például úgy fogalmazott, mindenki látta, milyen súlyosak Joe Bidennek az életkorából adódó problémái. A demokraták tudják ezt, de eltitkolják. Támogatják őt, és engedik, hogy az Egyesült Államok elnöke legyen. Hogy merészelnek a demokraták ilyen helyzetbe hozni minket? Fogalmazott a politikus. Voltak, akik arról is beszéltek, hogy nem csak Biden korával van a baj. Joe Biden számára sajnálatos módon ez nem olyan dolog, amit 32 másodperces tévéreklámok mögé lehet rejteni. Ez 90 perc, amikor az amerikaiak láthatják, hogy mit tesz le az asztalra az elnök, és mit tesz le Donald Trump. Úgy gondolom, hogy a kontraszt figyelemre méltó volt. Trump energikus volt, tényeket mondott, Biden inkább csak ködösített, mondta a republikánus szenátor. A nézőknek csak az egyharmada látta meggyőzőbbnek Joe Biden szereplését, köztük a demokrata kaliforniai kormányzó. Az alapján, amit ma este láttam, Donald Trump támadásnak álcázta a gyengeségét. Képtelen volt közvetlenül válaszolni a kérdésekre, ezért inkább ujjal mutogatott. Kiábrándító volt, ahogy az Egyesült Államok volt elnöke az amerikai gazdaságot és az országot becsmérelte, mondta Gavin Newsom. És akkor még egy elemzésről a témában, az amerikaiakat a gazdaság, az infláció és a határvédelmi krízis foglalkoztatja leginkább, erről egy washingtoni kutató beszélt az Alapjogokért Központ mai konferenciáján. Anthony Kim szerint ezek a témák döntő jelentőségűek lesznek a novemberi amerikai elnök választáson is. Az elemző külön kiemelte, hogy még a CNN statisztikái szerint is Donald Trump nyerte a tévévitát. Láttuk azt a nagy különbséget ebben a vitában, hogy kimutatott valódi vezetői szerepet és fellépést. Trumpban ott volt ez a magabiztosság, ez a vezetői személyiség, és szerintem Washingtonból ez most hiányzik. És közben Franciaországban is megvolt a tévévita a vasárnapi előrehozott parlamenti választások előtt. Emmanuel Macron elnök azután írt ki előrehozott választást, hogy pártja rosszul szerepelt az EP választáson. A felmérések szerint a Marine Le Pen-féle jobboldali nemzeti tömörülés szerezheti meg a voksok több mint egy harmadát. Kissé nehézkesen indult a nyári turista szezon a Bretagne déli partjainál fekvő településeken. Az eső áztatta utcákon politikai aktivisták kínálják szórólapjaikat. A baloldali és centrista pártok egyik fellegvárának számító vidéken nő a nemzeti tömörülés népszerűsége. A családi vállalkozásban dolgozó Richard Martineau például először adja voksát a jobboldali pártra. Az a gond, hogy a bevándorlók idejönnek Franciaországba, nem dolgoznak, nem fizetnek adót, de mindent megkapnak. Mi keményen dolgozunk, hogy ki tudjuk fizetni a számláinkat, de azt látjuk, hogy a jövedelmünkből levont adó olyanokhoz kerül, akik zsebretett kézzel jöttek ide, indokolta döntését a fiatal szakács. Franciaországban a jelek szerint egyre többen gondolják úgy, hogy a régi hagyományos pártok nem adnak megfelelő választ a megélhetési problémáikra. Legalábbis ezt tükrözte a június 9-i európai parlamenti választás eredménye. A nemzeti tömörülés a voksok harmadát besöpörte, és csak nem 20%-kal utasította maga mögé Emmanuel Macron elnök pártját. Az államfő még aznap este feloszlatta a nemzetgyűlést, és előrehozott választást írt ki.
Készen állunk a kormányzásra, jelentette ki Jordan Bardella, aki másfél éve vette át Marine Le Pentől a nemzeti tömörülés vezetését. A 28 éves politikus a költségvetési egyensúly megteremtését ígéri, és kijelentette, hogy egyik első intézkedéseként negyedére csökkentené az energia és az üzemanyagok áfáját. A listavezetők szerda esti vitáján a hivatalban lévő miniszterelnök gazdaságilag megalapozatlannak nevezte ezeket a terveket. Én is tehetném azt, amit a politikai ellenfeleim, és mondhatnám a franciáknak, hogy bármire képesek vagyunk. Növelhetjük a kiadásokat, csökkenthetjük az adókat, tetszés szerint emelhetjük a minimálbért. De én miniszterelnökként nem akarom lehazudni a holdat az égről, fogalmazott Gabriel Attal, a hivatalban lévő miniszterelnök. A nemzeti tömörülés a migráció visszaszorítását is zászlajára tűzte. Drasztikusan csökkenteném a bevándorlási hullámot, azonnali hatállyal eltörölném a születési jogon járó állampolgárságot, visszaállítanám a határellenőrzést, és a rendezetlen státuszú külföldiektől megvonnám az ingyenes egészségügyi ellátást, sorolta a tervezett intézkedéseket Jordan Bardella. A felmérések szerint a vasárnapi első fordulóban a francia választók csaknem kétharmada biztosan elmegy szavazni. Ilyesmire több mint negyed százada nem volt példa. 250 ezer külföldön élő francia már leadta voksát az online felületen. Azt egyelőre találgatni sem lehet, milyen alkalmi szövetségek köttetnek a július 7-i második forduló előtt. Már most szüretelik a görögdínyét, itthon erről is szó lesz hamarosan a folytatásban, de előtte lássuk, hogy mi lesz még a híradóban. Szárnyal a turizmus, 18%-kal nőtt a vendégek száma májusban, rekordot dönthet az idei nyár a Balatonnál. Nagy pusztítást okoz a rengeteg eső Indiában, a fővárosban beomlott a reptér teteje, egy nap alatt rekordmennyiségű csapadék hullott. Emberi hiba okozhatta a tegnapi érsekújvári vonatbalesetet. A busszal ütköző szerelvény ugyanis olyan vágányon közlekedett, ami le volt zárva. Heten meghaltak, több embert kórházban ápolnak, magyar áldozat nincs. A baleset a Prágából Budapestre tartó nemzetközi Eurocity járattal történt egy vasúti átkelőnél. Ezek a felvételek nem sokkal a busz és a vonat ütközése után készültek Érsekújváron. Az utasok leszálltak és próbáltak biztonságos helyre menni. A mobiltelefonos felvételeken is látszik ugyanis, hogy az ütközés után lángba borult a mozdony és az első szerelvény. A helyszínre érkező szlovák belügyminiszter a baleset időpontjáról és résztvevőiről közölt információkat. Nem sokkal 17 óra után egy autóbusz és egy vonat ütközött. A Prágából Budapestre tartó EC279 jelzésű gyorsvonat az Érsekújvár és Udvard közötti szakaszon. Nyilatkozta a belügyminiszter, aki hozzátette, hogy a baleset körülményeit szakemberek vizsgálják. A járási hatóságok szerint két vonat haladt át az átjárón, egymással ellentétes irányban a baleset előtt. Miután az első szerelvény elhagyta a kereszteződést, felemelkedtek a sorompók. A busz ekkor hajtott a vágányra, de a következő pillanatban megérkezett a másik vonat és neki csapódott. Sajtóinformációk szerint a vasúti átjárót biztosító jelzőberendezés már szerda óta nem működött. A szintén a helyszínen tartózkodó szlovák rendőrkapitány helyettes azt mondta, hogy az ütközés erejétől a busz ketté szakadt. A menetrend szerinti gyorsvonaton mintegy 200-an utaztak, közülük senki sem sérült meg. Az áldozatok valamennyien a busz utasai voltak. A mentőszolgálat adatai szerint heten haltak meg a balesetben. Magyar áldozatról nem tudni. Részvétét nyilvánított a szlovák kollégájának az Érsekújvárnál történt vasúti baleset miatt a külügyminiszter. Szijjártó Péter Juraj Blanárnak küldött levelében azt írta, mély fájdalommal értesült a tragédiáról. Gondolataink és imáink az áldozatokkal és családjukkal vannak ezekben a nehéz időkben, és gyors felépülést kívánunk a sérülteknek. Kollégánk Szalai Ádám ott van a helyszínen, Érsekújváron, hozzá kapcsolunk most. Szervusz Ádám! Ezt vizsgálják már, és ez a legnagyobb kérdés jelenleg, hogy hibázott-e valaki, történt-e emberi mulasztás, és ha igen, akkor ki követte el azt?
Jó estét kívánok, köszöntöm a kedves nézőket. Sajnos csak megerősíteni tudom én is az előbb elhangzott híreket, hogy igen, emberi mulasztás történt, és ennek következtében alakult ki itt Érsekújvárnál az a baleset, amelyben 7 halálos áldozatot is követelt. Úgy tudjuk, hogy hasonló tragikus esemény egyébként még nem történt a szlovákiai vasutak történetében. Az előzetes eredmények szerint tehát nem műszaki meghibásodás vagy rendszerbeli hiba vezetett a borzasztó esethez. Úgy tudjuk, hogy minden úgy működött, ahogy annak kell. Valószínűleg emberi mulasztás történt, ugyanis egy olyan vágányon közlekedett a vonat, ami aznap le volt zárva, a szerdai kiadó esőzések okozta fennakadások miatt. Hogy emberi mulasztás történt, azt a szlovák közlekedési miniszter és a szlovák vasutak igazgatója is megerősítette egy ma délelőtti közös sajtótájékoztatón. Aztán egy pár órával ezelőtt jelent meg az a hír, hogy a vasúttársaság kizárja, hogy a mozdonyvezető hibázott volna a balesetnél. Ahogy azt egy felvidéki sajtóorgánum közölte, egy kedvezőtlen körülmények ellenére a mozdonyvezető mindent megtett, ami tőle tellett. Állítólag nem láthatta előre a helyzetet, és nem is tudta megakadályozni a balesetet. Úgy tudjuk, hogy már ezen a hétvégén teljesen helyreállhat a közlekedés. Itt egyébként az érintett vonalon, mint ahogy önök is látják, elővigyázatosan és fokozott óvatossággal közlekednek itt a járművek. Egyébként az fontos megjegyezni, hogy a hátam mögött már közlekednek újra a vonatok, 5 maximum 10 km/órás sebességgel. Azt is fontos elmondjam, hogy mihelyest a közelbe érnek ezek a járművek, akkor 2-szer vagy akár 3-szor is nagyon hangos dudaszóval jelzik az erre közlekedőknek, hogy tényleg még jobban felhívják a figyelmet arra, hogy egyelőre még nagyon-nagyon oda kell figyelni itt az átkelésnél. Minden bizonnyal a hétvégén ez a probléma megoldódik, aztán újra visszaáll a régi rend. Érsekújváról Szalai Ádám tudósított, köszönjük szépen! Itthon kigyulladt, majd kiégett egy busz az M5-ös autópályán Örkény határában. Azt egyelőre nem tudni, hogy milyen busz égett, az azonban biztos, hogy a balesetben senki sem sérült meg. A tűzoltók 2 vízsugárral oltották el a tüzet. Az M5-ös stráda érintett szakaszán hatalmas torlódás alakult ki délután, amíg a tűzoltók dolgoztak. Azt még vizsgálják, hogy a busz miért gyulladt ki. A kormány felszólította az üzemanyagkereskedőket, hogy a családok védelme érdekében mérsékeljék áraikat a szomszédos országok átlagára alatti szintre. A Nemzetgazdasági Minisztérium azt írta, ellenkező esetben a kormány továbbra is kézbeavatkozni az üzemanyagpiacon. Magyarországon a 95-ös benzin literenként átlagosan 610 forintba, a dízel 629 forintba kerül. A KSH mai adatai szerint a szomszédos országokban a benzin átlagára ugyanakkor 4, a gázolajé 18 forinttal alacsonyabb. A tárca elfogadhatatlannak és igazságtalannak tartja, hogy a magyar családok többet fizessenek az üzemanyagért, mint a szomszédos országokban élők. 36 ezerrel dolgoztak többen a március és május közötti időszakban itthon, mint egy éve, a számokat a Statisztikai Hivatal közölte. Ez azt jelenti, hogy a foglalkoztatottak száma mostanra meghaladta a 4 millió 749 ezret. A legtöbben közülük a versenyszférában találtak állást. Több mint 30 új munkavállalót vett fel ez a balatonkenesei szálloda nemrég. A szolgáltatásaik bővítéséhez kellett a plusz munkaerő. Korábban csak az idegenforgalmi idényben tartottak nyitva, most már egész évben. Kibővült a földszinti rész, körülbelül egy 250 négyzetméterrel bővült a lobby része, elkészült egy új bár a földszinti részen, a megnövekedett üvegfelületek, az alapterület takarításigényes, munkaerőigényes, ez is indokolta a létszámnak a bővítését. Ennél a makói bútorgyártónál is egyre többen dolgoznak. Irodai, katonai, kórházi és otthonápolási bútorokat készítenek. A termékek jelentős részét külföldön értékesítik, mivel a piacuk folyamatosan bővül, az alkalmazottak létszámát is növelniük kellett. Az elmúlt időszakban egy ilyen 15%-os létszámemelést tudtunk végrehajtani, amely eredményeképpen körülbelül 450 fő a foglalkoztatott létszám. 2021 óta éves szinten minden hónapban nőtt a foglalkoztatás Magyarországon. Az elmúlt 14 évben 74%-os volt a bővülés a munkaerőpiacon.
A dinamikus növekedés májusban is folytatódott. A KSH adatai szerint éves szinten 36 ezerrel nőtt a foglalkoztatottak száma, így 4 millió 749 ezeren dolgoztak. Az elemzők kiemelik, hogy a Gyurcsány korszakhoz képest 1 millióval több embernek van munkája, átlagosan több mint háromszor magasabb fizetésért. A foglalkoztatás politikáért felelős államtitkár eredményesnek értékelte a májusi adatokat. Azt írtam, folyamatosan olyanok jelennek meg a munkaerőpiacon, akik korábban inaktívak voltak, ami gazdasági szempontból különösen pozitív. Az előző hónaphoz viszonyítva a foglalkoztatási adatok azt mutatják, hogy szinte azonnal el tudnak helyezkedni azok, akik munkába állnak. Az idei évben meg fogjuk dönteni azt a csúcsot, amit tavaly felállítottunk. Sebestyén Géza gazdaságpolitikai szakértő szerint szinte biztos, hogy a tavalyi évhez hasonlóan idén is megdől a foglalkoztatási rekord Magyarországon. 2023 őszén 4 millió 755 ezer dolgozóval érte el a történelmi csúcsot. Ezt a számot idén a második negyedév adatai már majdnem elérik. Nyáron többen szoktak dolgozni, ilyenkor sok fiatal vállal nyári munkát, ilyenkor a foglalkoztatási mutatóink is egy kicsit megugranak a szezonális foglalkoztatás miatt. Mindezen okok miatt én egészen biztos vagyok abban, hogy idén is újabb csúcsra fogunk dönteni, nem csak hónapról hónapra lesz magasabb értékünk. Szakértők szerint a további növekedést a Magyarországon megvalósuló rekordszámú külföldi beruházás is garantálja. A Gino Plus program keretében ráadásul a kormány több mint 461 milliárd forintot fordít arra, hogy a munkanélküli emberek könnyebben el tudjanak helyezkedni. Szárnyal a turizmus is, 18%-kal nőtt májusban a turisták száma hazai szálláshelyeken, az eltöltött vendégészakák száma pedig 13%-kal bővült. Az adatokból az is látszik, hogy a fővárosban és a Balatonnál továbbra is kifejezetten sok a vendég. Vendégekkel telt meg ennek a 4 csillagos hotelnek az aulája Gyulán. Sokan most jönnek először a fürdővárosba. Gyulán még most vagyunk először, és szeretjük valaki próbálni, nagyon sokat hallottunk róla, hogy jó hely. A szállodaiparban dolgozók szerint az elmúlt hónapokban egyre nagyobb divat lett, hogy a több hetes kikapcsolódás előtt egy néhány napos üdülésre is foglalnak szobát a vendégek. Aki ellátogat esetleg külföldre tengerpartra, az sem hagyja ki a belföldi üdülést a nyár folyamán. Így a tartózkodási időszak valamelyest két pólusú, vannak a hosszú vakációs tartózkodások, és vannak a rövid 2-3 éjszakás rövid nyaralások. A KSH legfrissebb adatai szerint 18%-kal több vendég volt a hazai szálláshelyeken idén májusban, mint egy évvel korábban. De a vendégészakák száma is nőtt, 13%-kal. A külföldi turisták esetében ennél is nagyobb a bővülés. A külföldi vendégek száma 29, a külföldi vendégészakáké 21%-kal bővült májusban, éves szinten. Akkor szép kártyával lesz, ugye? Igen. Tapasztalatok alapján egyre többen és egyre többször használnak üdüléskor is szép kártyát, és a kártya tulajdonosok is egyre nagyobb összegeket költenek. Az utóbbi egy hétben beindultak a foglalások, jönnek a belföldi vendégek is, ők általában szoktak szép kártyával fizetni. Szakértők szerint a szép kártya is pörgeti a hazai turizmust. Idén két bank adatai szerint már 150 milliárd forintot költöttek a plasztik kártyákról. Az utóbbi időben pedig 10%-kal emelkedett a fizetések száma. A költési területek között ugye ott vannak még a szálláshelyek, ott van még a szabadidő, rekreáció, kulturális belépők, sportolás. Tehát nagyon széles a paletta. És az a tapasztalat, hogy elég jól, akik régebb óta használják, elég jól megvan a fejükben, hogy mikre szeretnék ezt költeni. Az egyik kibocsátó bank adatai szerint idén volt olyan nap, amikor egy adott kártyát 21-szer használta tulajdonosa. A legnagyobb egyösszegű szépkártyás költés pedig mintegy 3 millió forint volt. A Mi Hazánk szerint a KSH statisztikáinak nincs sok köze a valósághoz. Lantos János, a párt munkaügyi kabinetjének elnöke azt mondta, nyíltan szembe kellene nézni a valósággal. A Mi Hazánk mozgalom azt szorgalmazza, tehát azt szeretnénk, hogyha véget vetnénk ennek a gyakorlatnak, hogy a KSH szemfényvesztő a valóságtól egyébként elrugaszkodó statisztikáira hivatkoznánk. Gyerekek nyaralhatnak a szüleikkel együtt Zalakaroson a Profili Alapítvány jóvoltából. A Mészáros csoport 5. éve támogatja az egyszülős családok üdülését, de azoknak is segítenek, akik nehéz anyagi körülmények között élnek. Az első 5 percet késett.
Anna Mária egyedül neveli a kisfiát, ők ketten Egerből jöttek pihenni Zalakarosra. Az édesanya azt mondta, nehéz időszakon vannak túl. Ez egy nagyon-nagyon kemény tanév volt nekünk az első osztályban, és úgy gondoltam, hogy megérdemelte a fiatalember ezt a lehetőséget. Országszerte csak nem 500 000 gyereket nevelnek egy szülős családban. A Profili Alapítvány évek óta támogatja ezeket a családokat. Óriási nagy segítség volt, hogy minden évben több száz olyan család jöhet ide, akár Zalakarosra, akár a Balatonra, ahol minden egyszülős gyerek, aki ide megérkezik, igazi nyarat, igazi vakációt élhet meg. Végre lesz egy óvodásunk, menjünk? Ez a 4 gyermekes család is a Szegről érkezett. Az alapítvány ugyanis a nagycsaládosokat is igyekszik segíteni. A Nagycsaládosok Országos Egyesületének elnöke azt mondta, eddig már 1500 család kapcsolódhatott ki az alapítványnak köszönhetően Zalakaroson. Hogyha erős családok vannak, azok tudják erősebbé tenni a társadalmat. Hogyha a nagy családok is megerősödnek egy-egy üdüléssel, akkor az lehetőséget biztosít arra is, hogy évközben jól hely tudjanak állni a munkában, az iskolában, illetve másoknak is még jobban tudjanak segíteni. A Mészáros csoport több mint 1 milliárd forintot fordított eddig a családok támogatására. Erről a vállalat tulajdonosa beszélt. Nagyon fontos a család. Ezen belül is a gyermek a legfontosabb, hiszen a gyermekekért élünk, őket neveljük, őket képezzük, hogy olyan utódok legyenek, akik hely tudnak állni, és még szebbé, jobbá tudják ezt a világot tenni. A Profili Alapítványnak köszönhetően a családok félpanziós ellátás mellett 5 napos turnusokban üdülhetnek egészen szeptemberig. A biztonsági öv jobb, mint a hullazsák. Ilyen felirattal hívja fel a figyelmet a rendőrség az öv használatra a közösségi médiában. Azt mondják, a nyaralási szezonban fokozottan figyelni kell a közlekedési szabályokat. Kinyílik a légzsák, ami megóvná a biztonsági övvel bekötött sofőrt. Az utas, aki mögötte ül és nincs bekötve, maga tehetetlenül nekizuhan az ülésnek, majd a levegőbe repül. Ez látszik ezen a frontális ütközést szimuláló felvételen. Látványos a különbség azok között, akik használnak biztonsági övet, és azok között, akik nem. A bekötött utas nem csak magát, hanem a sofőrt is megóvta azzal, hogy használta az övet. Biztonsági övet jogszabályok szerint használni kell. A biztonsági előírásokra hívja fel a középiskolások figyelmét az egyik oktató ezen a tanfolyamon Zalaegerszegen. Arra kérik a fiatalokat, hogy a hozzátartozóikat is figyelmeztessék. Felhívjuk a hallgatók figyelmét, a tanulók figyelmét, hogy a családban, a környezetükben ők maguk figyeljenek oda, hogy a biztonsági övet az előírásoknak megfelelően használják, figyeljenek arra, hogy annak a bekötését az utasok, a kollégák, a barátok, a testvérek is elvégezzék. Pálinka is better than whisky, vagyis a pálinka jobb, mint a whisky. A rajongók egy része ilyen feliratokkal szurkolt a magyar csapatnak a Skócia elleni EB mérkőzésen. A magyar rendőrség is kihasználta az internetes trendet. Közösségi oldalaikon az egyik munkatársuk egy olyan táblát tart a képen, amire azt írták, biztonsági öv is better than hullazsák. Ezzel is a Csatlakozz című kampányra szeretnék felhívni a figyelmet. Láthatóan javult a tavalyi évben a biztonsági öv használatának a hajlandósága. Ki kell emelnem, hogy a gyermekbiztonsági rendszerek használata is, ez egy nagyon pozitív dolog. Ugyanakkor a mindennapi tapasztalataink azt mutatják, hogy még mindig több olyan baleset történik, amiben azért veszíti valaki az életét, vagy sérül meg súlyosan, mert nem használta a biztonsági övet. A magyar rendőrség tavaly indította el a Csatlakozz elnevezésű kampányát, amellyel arra figyelmeztetik a sofőröket, hogy a biztonsági öv életmentő. Az akciót rövid videókkal is népszerűsítik az interneten, amelyhez Besenyei Péter műrepülő pilóta is csatlakozott. Ezt mindig becsatolom. Csatlakozz te is. A megszokottnál korábban indul a dinnye szüret Magyarországon, vélhetően a klímaváltozás és a korai nyár miatt. Békés vármegyében már ma is szüreteltek érett görög dinnyét. Ezek ilyen 9-10 kilósak lesznek majd. Csengelén még egy hetet várnak a görögdinnye betakarításával. Sárgadinnyét viszont már ezen a hétvégén is szednek. Kétfajtát termelek, a Sentinelt, azt nagyon imádják erre a környéken, az görögdinnye, és a sárgadinnyében Donatellót, az is nagyon zamatos éves. A Békés megyei pusztaotlakán viszont már most szedik az érett görögdinnyét. A helyiek láncot alkotva teszik kamionra a leszedett gyümölcsöket. Akkor ez a kis kongó, nagyon szép hang, vagy csizma hang van.
Na akkor az biztos, hogy megvan érve. Idén a megszokottnál előbb kezdődött a dinnye szezon, sokan viszont még későbbre várják a tökéletes zamatú gyümölcsöket. Most hozta először, és a jövő héten jön az, amit én szeretek, a teljesen zöld. A fóliasátras termelők dinnyéje június közepétől már ott van a boltok polcain. A leszedett mennyiség viszont még kevés, hiszen a hazai görög dinnyének csupán a 3-4%-át termesztik fóliasátor alatt. Ezek a korai fajták, ami alagutas termesztésben vannak, tehát fóliásak még, és egy két hét körülbelül is követi a szabadföld is. Ezen a részén fekszik a dinnye a földön, ezt nem éri a napocska, valaki azt mondja, hogy ez minél kisebb, annál jobb. Mert ugye... Ennél a standnál maga az eladó magyarázza a vevőknek, hogy mire érdemes figyelniük dinnye vásárlásakor. A kacsokra is lehet figyelni, ami még zöldesebb, az nagyon friss szedés, ami viszont már visszaszáradt, az már egy régebbi típus lehet. Az időjárás idén kedvezett a dinnyetermésnek, napfényből és csapadékból is volt elég. Erről a Dinnye Szövetség elnöke beszélt az M1-nek. Napokban is remek esőzések voltak, amelyek el lehet mondani, hogy nevelő jellegűek voltak. Az eső után a hőmérséklet megfelelő volt, meleg volt, megfelelően fújt a szél, ki tudott szellőzni a lomb, így a gombabetegségek sem bántották a növényeket. A szakember szerint egyre nagyobb a hazai dinnye termőterülete, és az áruházláncok is egyre nagyobb többségben vásárolnak magyar földön termesztett dinnyét. Magyarországon idén mintegy 3000 hektárnyi területen ültettek dinnyét a termelők. Viharokra figyelmeztetnek a meteorológusok, záporok és zivatarok is kialakulhatnak az országban. Zivatarok közben villámlás is előfordulhat erős széllel, jégesővel. Ezzel egy időben elsőfokú figyelmeztetést adott ki a Hungaromet felhőszakadás miatt is. A citromsárgával jelölt területeken 25-30 mm-t meghaladó csapadék is hullhat. Nagy pusztítást okoz a rengeteg eső Indiában. A fővárosban, Új-Delhiben még a repülőtér teteje is beomlott. 24 óra alatt rekordmennyiségű eső esett. Az özönvíz elárasztotta az utcákat és fennakadást okozott a közlekedésben is. Forgalmi káosz alakult ki pénteken Új-Delhi útjain. A hetek óta tartó hőséget heves esőzés váltotta föl az indiai fővárosban és környékén. A rekord mennyiségű csapadék fennakadásokat okozott a közlekedésben. A szokásos ingázásom 45 percet vesz igénybe, de ma már egy óra és 45 perce vagyok úton a dugók miatt. Nagyon sok helyen áll a víz az utakon, buszokat és autókat is tönkretett az ár, mondta egy motoros. Volt olyan városrész, ahol 3 óra alatt mintegy 150 mm eső esett, amit több, mint amennyi egész júniusban szokott. Az ítéletidő a reptéren okozta a legnagyobb kárt. Egy mobiltelefonos felvételen az látható, ahogyan a terminál előtetőjén keresztül szivárgott a víz. A tetőszerkezet aztán nem bírta a terhelést, és kora reggel beomlott. Az Indira Gandhi nemzetközi repülőtér egyes terminálján történt balesetben egy ember meghalt, 8-an megsérültek. Több járatot töröltek, és a felszállógépek is sokat késtek. Nem kaptunk üzenetet vagy közleményt a járatok törléséről. Borzalmas káosz alakult ki. Mindenki, aki itt áll, ideges a járatok törlése vagy késése miatt, mondta egy felháborodott utas. Az előrejelzések szerint a következő napokban is folytatódik a térségben az esős időjárás. További híreket is találhatnak weboldalunkon a híradó.hu címen. Környei Bence érkezik a Nemzeti Sporthíradóval, majd jön a részletes időjárás jelentés. Tartsanak velünk!